arcú, fehér őket hozó. Hócsillagok szállnak, új kifényes nap, varázsolja földre hóvirágokat. Járni vastag hóban, milyen szép, milyen jó, hulla-hó, hulla-hó, hulla-hó. Szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek már ma este minden pici ablakot, palotába és kunyhóba nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet. Békesség a földön, karácsony van, csendes ég, ünneplődhet még a föld is, ruhája hófehér. Hallgass, angyalkúrú zeng az éjjel át, ámulva lessük mindenütt a karácsony, a csodát. Gyújts karácsonygyertyát, legfelül a szívedben, végyel jogost át, lefáz a hidegben. Legyen világosság földön és egekben, érintsen nyitottság tiszta lelkületben. Ég a gyertya ég, elaludjék, szíveinkben a szeretet ki ne aludjék. Ég a gyertya ég, fusson a sötét, szívünkből a szomorúság kitakarodjék. Ég a gyertya ég, cső a fényesség, sötét földhöz a fényesség egyre közelít. Ég a gyertya ég, az adventi még, azt robogják, azt hirdették, Jézus üdvözlik. Fényben rezeg a fenyő, lobognak a gyertyák, ünnep van ma karácsony, látogatott hozzá. Csillagos ég van, fáradt vándor vantat a hóban, szép karácsony vezess a tájon, fáradt vándor utat találjon, mézes bábú ring a faágán, jászol mellett véget a várán, nyújtsunk gyertyát itt a karácsony, fáradt vándor utat találjon. Itt van a szép vígkarácsony, élünk dión, friss karácsony. Mennyi finom csemege, kicsi szíved remege, karácsonyfa minden ága, csillog-villog, csupa drága. Szép mennyei üzenet, kis Jézuska született. Jó gyermekek mind örülnek, kályha mellett körbeülnek. Aranymese, áhítat, minden szívet átítat. Pásztorjátszók bebejönnek, s kántálva ráköszönnek a családra. Fura nép, de énekünk csodaszép. Tiszta öröm tüzelték a szemeken, a harangjáték szól, éjféli üzenet. Kis Jézuska született. Betlehem, Betlehem, a te határidba érkezett Mária, a rongyos istállóba. Ott ülvék, mindegyre elhagyott Gerlite, elkészíti magát a boldog szülésre. Ott ülvék, mindegyre elhagyott Gerlite,
születésre. Egy angyal, újságot hirdetett, Betlehem várában, és Jézus született. Hideg szél fújdogál, jaj, de nagyobb fázik. A kisded Jézuska, értünk csiránkozik. Akkoron csillag gyújt az égre, és rásugárzott a vidékre. És Betlehem fölött megállván, egy rongyos istáló homályán, tündöklött már a glória. Ott ingecskében, szénfehérben, feküdt a jászol szentölében az Isten egyszülött fia. A hír bejárta a világot, jöttek bölcsek és királyok, és együgyűek és pásztorok, ott minden lélek egyet érzett, és sírt, és álmélkodva nézett, és boldogan fohászkodott, örömöt hozván az embernek, dicsőség légyen az Istennek. Adjon Isten szép jó estét, köszöntjük a kis dedecskét. Épp igáztunk a nyájunkra, angyal jelent meg a számunkra. Azt mondta, a világra jöttél, hogy minden ember szeressél. Jaj, én úgy örülök neked, Mária szült égi kisded. Ha Jézuska megszületik, öreg pásztor nem könnyezi. Sír a szemek úgy örül, hogy már nem lesz egyedül. Fejünket mi is meghagyjuk, s ajándékunkat átadjuk. Hosszunk sajtot, vajat, tejet, s örömünket adjuk neked. Annyit mondok én ti néktek, minden gyermek nagy ígéret. Aranyos istáló a ma született, eszüsznek néléből, drága szent féléből megváltó lett. Itt angyal hirdetett, pásztornak jelentett, kijöttet imádni és dicsőíteni, méltóvá tett. Öreg bosár mondja, hogy bárány és vida készen légyen. Ő akad magával síkos és tudással ő emléken. Mindennek kérdészen, ajándéka készen, mivel a kisdedet üdvözítőket megtiszteli. Köztét született, gyászolva térhetett Isten Jézus. De hozzád járulunk, előtte borulunk, tőlünk ne fuss. Halálunk óráján, életünk fogyatán, vedd hozzád lelkünket, ne hagyj el bennünket, Isten Jézus. Jézus, te is születtél, milyen fiú lehettél, verekedni szerettél? Hát mostani, vagy jobb voltál minden földi gyereknél? Hát zöldet festettél le, egészséget vesztél-e? Váról sokszor estél le? Képoltokkal rokkol, hányszor értél haza estére? Panasz is volt néha rád? Ne szomorítson a vád, ha elszakadt a ruhád, vagy valamit összetörtél, kiporolt egy ruhanyád? Ó, ég tiszta fény, követni mernélek én. Szakadékok peremén, a tudnám, te is ékezted gyermekként, akárcsak én. Tegnap harangoztak, Holnap harangoznak. holnap után az angyalok gyémánthavat hoznak. Szeretném az Istent nagyosan dicsérni, mert én még kisfiú vagyok, csak most kezdek élni. Isten dicsérete, mégiscsak kiállok, de boldogok a pásztorok, s a hálón járok. Én is mennék, énekelni mennék, nagyok között kis Jézusért minden szépet tennék. Új csizmámos álban 100-szor bepiszkolnám, csak az Úrnak szerelmemet szépen igazolnám. Bántja lelkem a nagyváros, durva zaja. De jó volna ünnepelni odahaza, de jó volna tiszta szívből úgy, mint régen, fohászkodni,
de jó volna megnyugodni. De jó volna mindent elfeledni, de jó volna játszadozó gyermek lenni. Igaz hittel, gyermekszívvel, a világgal kibékülni, szeretetben üdvözülni. Helga szép reggel, igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra. Ez a gyarló ember lenne újra, s talizmánja lenne a szomorú útra. Golgota nem volna, ez a földi élet, egy erő hatná át a nagy mindenséget. Nem volna más vallás, nem volna csak ennyi, imádni az Isten és egymást szeretni. Karácsonyi reggel, ha valóra válna, igazi boldogság szállna a világra. Karácsonyi legendája nem csoda és álom, megváltónak születése, ez a Szent Karácsony. Megünnepli minden ember szerte a világon. A karácsony, az öröm, a szeretet, a békesség és a család ünnepe. A karácsonyfa, a fenyőgyanta illata, a szikrázó csillagszóró sercegése, a tündöklő gyertyafény elkápráztat bennünket. A közös éneklés, az ünnepi asztal, az ajándékozás, az együttlét öröme boldogságot varázsol körénk. Kívánjuk, hogy így legyen minden családban. Az ünnep örömét kívánom, minden jót te néked. Ünnep nyugalmát kívánom, zárd végén az évet. Az ünnep reményét kívánom, az virítsa lelked. Az hívő szívet, hogy új